Sziasztok! Ismert ez a magyar nyelvű mondás, ami úgy szól, hogy a jó pap holtig tanul. Ez valójában egy bibliai előírás. A Tórában az van írva, a Smá fejezetében, a Hagyad Izraelben, Ulematem, Otam, Ebbenéhem, tanítani kell a gyereket, és mindig otthon is, és az úton is mindig kell Tórát tanulni. Jósua könyve elején azt írja a Biblia, ne mozduljon el szádból a tanak e könyve, és elmélkedjél róla nappal és éjjel. Szóval mindig kell Tórát tanulni. Van egy szép történet a Talmudban, az egyik tanítvány megkérdezi a mesterét, hogy neki kedve lenne a Tóra mellett más tudományokat is tanulni. Lehetséges-e? Erre azt válaszol neki a mester, minden további nélkül, miért nem? De találni kell olyan idő, ami se nem nappal, se nem éjjel. Mert nappal is éjjel kell Tórát tanulni. Mióta elindult a koronavírus korlátozások, elindítottunk a virtuális tanházat. A Facebookos előadások, minden este 3 előadás, 7-től 10-ig, különböző témákban. Én tanítok minden este 7-től 8-ig, vasárnaptól csütörtökig. Vasárnap tanítok mindig egy általános témát a zsidóságban, következő vasárnapon fogunk tanulni a zsidó nők helyzete a zsidóságban, rákövetkező vasárnapon a Mesiás város zsidó módra. Kedd este mindig haszid történeteket mesélek, szerdán este van a kérdez a rabbit, ahol szabadna lehet feltenni a kérdéseket, és próbálok rájuk válaszolni. És csütörtökön este a heti szakaszt kabbalisztikus gondolatokkal és midrási történeteket. Hétfőn este volt nekem egy olyan sorozatom, ami a koronavírus kapcsán megjelent rabinikus irodalomról számoltam be. Ezt a sorozatot fejeztem be, és most fogok kezdeni hétfőn egy új sorozatot, kabbalát fogunk tanulni, és ez pedig a Zohar könyvéből, a Zohar kabbalának az alapkönyve, írta a Rabbi Shimon ben Yochai, a híres talmudi mester. Szóval mindenkit szeretettel várom ezekre az előadásokra, és remélem, hogy sok újat fogtak tanulni. Köszönöm a figyelmet!